hogy hol kezdődött a történetem, vagy inkább történetünk. Az enyém valamikor 1889. novemberében Budapesten. De talán ez a legkevésbé fontos. Sokkal fontosabb a kor, amiben éltünk, és aminek a fogaskerekei összeroppantották a középkor messzire nyúlt világát, a 19. századot. Vérrel és vassal. Mi pedig néha önhitten azt gondoltuk, hogy urai vagyunk ezeknek a fogaskerekeknek. Kétli Anna, szociáldemokrata politikus vagyok. Egy 9 gyerekes munkáscsaládban nőttem fel. Az iskola mellett rendszeresen dolgoznom kellett, így korán megtapasztaltam az ordító egyenlőtlenségeket, a munkásság kiszolgáltatottságát. Tenni akartam valamit. Beléptem a munkások pártjába, a szociáldemokrata pártba. És nagy elégtétel volt, hogy női képviselőként én válthattam a konzervatív reakciós slaktamarkitot a parlamentben. Felemeltük a szavunkat a nőkért, az elnyomottakért, a kiszolgáltatottakért. És amikor már úgy éreztük, kezdenek begyógyulni a háború okozta sebek, egy még nagyobb és még pusztítóbb háború közeledett felénk. Megjelent a népszava! Megjelent a népszava! Megjelent a népszava! A szociáldemokraták lapja! Újabb Megmondtam már, hogy a vonaton nem lehet érteni. Veszek egyet. Az ártatlanok üldözése előbb-utóbb megbosszulja magát. Csak hogy, tisztelt képviselőtársaim, ez a bosszú nem a zsidó törvény szellemi szülőit fogja érni, hanem az ország népességét, annak minden dolgozóját. És ennek a veszedelemnek az elhárítása véget tiltakozom a törvényjavaslat megszavazása ellen. Zsidó Bérenc! Hát ez az, ilyenek ezek a szociáldemokraták. Csak szó, szó és szó. Beszélni azt tudnak ezek az istentagadók. Bezzeg, amikor cselekedni kell, ott egyet se látok. Se Kétlit, se mást. Slaktamargit vagyok, szerzetes, rendalapító. Sokak szerint maradi, avitt, klerikális és reakciós. De valójában keresztény vagyok és feminista. Valamint királypárti. Az első női képviselő a parlamentben. Magyarország egy hónapja belépett a háborúba. A világ égés tüze ide is elért, és a gyűlölet örvénye egyre mélyebbre ránt mindannyiunkat. De hogy milyen mélyre, arról akkor még sejtelmem sem volt. Kérem, nagyon szomjas a gyerek. Kérem, engedje meg, hogy vizet szerezzek neki. Nem lehet. Maradjon nyugton. Őrmester úr, hoztam egy kis vizet ennek a kicsinek. Ki maga? Slaktamargit. Itt ne jótékonykodjunk. Ez az én dolgom. Szerintem ez a közös dolgunk. Szeretném látni az igazolványát. Csak nem Körös mezőre viszi őket. Semmi köze hozzá. Én is oda megyek. Miért? Maga is zsidó? És ha az lennék? Senki sem léphet kapcsolatba az őrizetesekkel. Parancsolom van rá.
Mindannyian ugyanazt a parancsot kaptuk. Hűvösvölgyi Nagyréten a vegyipari munkások szabad szakszervezete jó sikerült majálist rendezett. Ünnepség végén a Szociáldemokrata Párt részéről Szakasics Árpád üdvözölte a munkásságot. A nagygyűlést követően a szociáldemokrata vezetők egy szűk körű megbeszélésen vitatták meg a legfontosabb teendőket és a párt új irányvonalát. Örülök, hogy látlak benneteket, elvtársak. Szakasics Árpád a Szociáldemokrata Párt vezetője. Vérzivataros idők után mi, túlélők, együtt kocinthatunk egy szocialista jövő reményére. Új idők jönnek, fiatalos lendületre van szükségünk. Hadd mutassam be vezetőségünk ifjú tagját, Marosán elvtársat. Köszönöm, elnök elvtárs. Természetesen büszkék vagyunk a mártírjainkra. De új világ jön. Marosán György, a Szociáldemokrata Párt vezetőségi tagja, összekötő a Magyar Kommunista Párt felé. Ahol a fasizmus borzalmai soha többé nem történhetnek meg. Ehhez viszont nagyon erősnek, egységesnek, eltökéltnek kell lennünk. Össze kell fognunk a kommunista párttal. Éljen a munkásegység. Éljen a közös jövő. Ha-ho, nézzétek, kit hoztam. Kétli Anna. Féltékeny vagyok rád, elvtársnő. Megelőztél a Gestapo listáján. Egy év bujkálásba került ez a népszerűség. Hiányoztatok. Mi van, Gyurka? Már itt a nagyok között? Marosán elvtársat behívtuk a vezetőségbe. A pártban többen halálhíredet keltették, elvtársnő. De Kétli elvtársnőnek mindig jut szabad hely. Anna, tiéd a szó. Hosszú és nehéz út van mögöttünk, elvtársak. Akkor fogalmam sem volt, hogy a legnehezebb és legfájdalmasabb út még előttünk van. A régi világ, ami ellen küzdöttünk, összedőlt. Jöhet hát a szép új világ, amit persze mindenki másképp képzelt. A barátokból árulók, a szövetségesekből halálos ellenségek lettek. De ennél az asztalnál még mindenki mosolyogva, győzelmi reményekkel készült a választásokra. Itt még úgy tűnt, hogy mindenki ugyanazt akarja. Olyan demokráciát alakítunk ki, ahol nem kell többet félni. Mert tudjátok, mit mondott Churchill a demokráciáról? Ahol demokrácia van, ott nem kell félned, ha reggel 5-kor csöngetnek be hozzád. Mert tudod, hogy nem más jön, a teljes ember. Ilyen félelem nélküli biztonságos országot akarunk végre mi is. Egészségünkre. Még előkerülhetnek, ne add fel. Istenem, de jó lenne újra látni anyuskát.
A Szentlélek adjon neked erőt ezt elviselni. Közben a Szentlélek hívását érzem. Fenyvesi Judit. A holokauszt alatt a szociális testvérek bújtatták, zsidó származású családját a nyilasok kiirtották. Nehéz feldolgozni, hogy te megmenekültél. Nehéz elfogadni az életet, miközben másoknak a halál jutott. Nem ez számít. Az elhatározás már azelőtt megvolt. Hálás vagy nekünk, mert bújtattunk, ez természetes. De először meg kell találnod a nyugalmat, hogy felelős döntést tudj hozni. Visszautasítasz, Margit testvér? Annak idején kamaszként én is először apám ellen lázadva fordultam a Jóistenhez. Annak fájdalmát, amikor apám és a testvéreim itt hagytak, csak az evangélium felszabadító örömhíre tudta enyhíteni. Jézus nevében küzdöttem a kétségbeesés és a reménytelenség ellen. És most, hogy a nácik, azaz a barna pogányok pusztítása után itt vannak nekünk a vörös pogányok, a kommunisták és barátaik. Minden eddiginél fontosabb, hogy a hit erejével küzdjek az Isten tagadás ellen. Margit testvér! Anna, gyere! Várnai Zseni, baloldali érzelmű költőnő, Kétli Anna barátja. Róla beszéltem. Ő mentett meg. Tudod, hol bújtatott? A rendházban. Szemben állt a nyilas pártházzal. Mekkora pofátlanság. Ismerjük egymást. Honnan? A parlamentből. Együtt voltatok képviselők? Szerencsére nem. Margit volt az első női képviselő, én a második. Ő mentette meg az életemet. Életünket csak is a Jóistennek köszönhetjük. Az életét kockáztatta, értem. Értünk. És mi a terv most? Imádkozik vagy politizál? A kettő nem zárja ki egymást. Anna, gyere! Szovjet vodka! Elnézést, várnak ránk. Csak óvatosan azzal a szovjet vodkával. Már próbáltad? Szovjetet még nem. Megígértem Szakasicsnak, hogy vigyázok a párt főelvtársnőjére. Ki vigyáz kire? Emlékszel Bözsire? Igen. Gyerekeket akarunk. Helyes. Mindig meg akartam kérdezni, hogy te miért nem mentél soha férjhez? Választanom kellett a hivatás és a család között. A párt lett a családom. Какие красивые глаза. Женщина. Стой! Барат, товарищ коммуниста! Эй, барат, товарищ коммуниста! Документ, сигнал Ворошилов. Генерал Ворошилов. Ворошилов. Эй, Сережа! Что? Gyere szorosan mellett. Szuka. Hát, én tudom, kikkel kell jobban lenni. Országházunk világhírű épülete még magán viseli a náci barbárság súlyos sebeit, de végre használható állapotban várta a nemzetgyűlésre érkező képviselőket. Az új nemzetgyűlés első dolga lesz, hogy szavazzon Magyarország államformájáról. Az urak királysága helyett eljött az ideje a nép köztársaságának. Magyarország jelenlegi államformája királyság. A királyság morális alapja az isteni eredet. Ez szerint a király személye sérthetetlen. Csak hogy a történelem bebizonyította, hogy a királyság eszméje és a Szent Korona tana is egy fikció. Mégis egészen a 20. századig tartott ez a fikció. Ezzel a fikcióval áll szemben a köztársaság morális alapja. Az ember születésével szerzett joga az élethez. Úgy van.
Szikli képviselőtársunk felszólalásában azt hallottuk, hogy a Szent Koronatana csupán fikció. Azonban a Szent Koronának igenis van közjogi tartalma. Az nem csak a király, hanem a nemzet, az ország szimbóluma. Hozzák haza a koronát, majd eladjuk búzáért. Akármilyen is legyen az államforma, az csak akkor jó, ha a nép és a főhatalmat gyakorlók tudják és vallják, hogy az Úristennek tartoznak felelősséggel. Ezen felül az államformának a magyar nép lelkéből kell fakadnia. Igen? Ferenc Jóska is a magyar nép lélekből fakad. 9. hónap. Utolsó napok. Akkor a Jóisten adjon sok erőt. Mondja maga a páca? Slakta Margit. Marosán Györgyné. Már hallottam magáról. A férjét ismerem. Tudja, mindig is érdekelt. Kommunistaként be lehet jutni a Mennyországba? Úgy tudom, a férje szociáldemokrata. Jézus mindenkit szeret. Erzsébet, drágám, Erzsébet. Halló, drágám, mi is bejuthatunk a Mennyországba. Persze, persze. A szocializmus maga lesz a földi mennyország. Hát te? Csak a nejemre várok. Azt hittem, a kétfős ellenzéket akarod megosztani. Nagy Ferenc, a kisgazdapárt meghatározó politikusa, 1945-46 között a Nemzetgyűlés elnöke, majd 1946-47 között miniszterelnök. 1947-ben lemondásra és emigrációba kényszerítették. A független kisgazdapárt szónoka Kovács Béla következik. A kisgazdapárt minden erejével a köztársaságot támogatja. A független és demokratikus köztársaságot. Kovács Béla, a független kisgazdapárt ambiciózus vezetője. A fiatal köztársaságot minden eszközzel meg kell védeni a fasisztáktól, és mindenki mástól, aki fenyegeti. De sohasem akarunk tanácsköztársaságot. Nem leszünk hűbérese senkinek. Se szovjet, se brit, se amerikai befolyást nem fogadunk el. A szuverenitásban nincs kompromisszum. A köztársasági államformáról szóló törvényjavaslat vitájában a következő felszólaló a Magyar Kommunista Párt képviselője, Révai József. A köztársaság nem egy párt, nem egy osztály, hanem az egész dolgozó magyarság köztársasága kell, hogy legyen. A Magyar Kommunista Párt szociáldemokrata testvérpártunkkal együtt ott fog állni a köztársaság megvédésénél minden reakciós aknamunkával szemben. Így lesz a magyar köztársaság valóban a nép köztársasága. Révai József, Moszkvához hű kommunista politikus és a kommunista párt fő ideológusa. Kedves képviselőtársaim! Azt nem értem, ha rajtam kívül mindenki támogatja a köztársaságot, akkor miért kell halálbüntetés kilátásba helyezni a védelmére? Ha ekkora a támogatottsága, akkor ez nem túlzás. Még a király személyét sem védte így a parlament korábban. Hát ezt nem hiszem el, már megint a Habsburgok hiányoznak neki. Megvédte a közelmúltban a köztársasági államforma az országokat, hogy abból ne nőjenek ki diktátorok. Habsburgista slakta! A Nemzetgyűlés a tegnapi napon történelmi döntést hozott. A Nemzetgyűlés választása számomra a legsúlyosabb és a legszebb köteleztetés.
A köztársasági államforma megszavazása és kihirdetése után az országgyűlés az addigi miniszterelnököt, Tildy Zoltánt választotta meg államfőnek, az addigi házelnököt, Nagy Ferencet pedig miniszterelnöknek. Láttátok? Ő felsége alattvalója koldulni kényszerül. Pedig koronázásra készül. Na, kocincsunk az új miniszterelnökre. Hát, nem ennek a helyére. Gratulálok a megválasztásához, miniszterelnök úr. Köszönöm. Bemutatná a legifjabb képviselőtársunkat? Bemutatkozol a bácsinak? Nagy László, tanuló. Révai József, kommunista. Kommunista? Igen, miért? Apukám azt mondta, a kommunisták az ördöggel cimborálnak. Milyen jó humora van édesapádnak. Nem igaz, miniszterelnök úr? Hát persze, fiatal úr. Hiszen a kommunisták is jó emberek. Ez olyan, mint az iskolában. Ha van egy nagy, erőszakos fiú az osztályban, az sok kisfiút megbolondít. De ha kipenderítjük az osztályból a főkolompost, akkor a kisebb fiúk is megszelidülnek. Nem igaz, Révai úr? Akkor mondani elvtárs. Kovács úr, én a maga helyében vigyáznék a számra. Van maguknál kenyérjegy? Micsoda? Annyi itt az étel, hogy a mai kenyérjegyre már biztos nem lesz szükségük. Az árváin viszont mindig éhesek. Parancsolj. Isten fizesse meg. A szovjet elvtársak a köztársaság ellenes összeesküvés mögött egy terrorista szervezkedést is feltártak. A szálak Kovács Bélához vezetnek. Tisztáznia kell magát Kovácsnak. Meglakol a reakciós kutya. Csak akkor támogatjuk a mentelmi jogának felfüggesztését, ha a magyar ügyészség vizsgálja az ügyét. Ezt majd a szovjet elvtársak eldöntik. Elvégre fegyveres összeesküvésről van szó. A nép ellenségének távoznia kell a kormányból. Rákosi Mátyás, a kommunista párt főtitkára, a korszak névadója, Sztálin 1953-as haláláig az ország teljhatalmú vezetője. De hát Kovács nem is kormánytag. Csak hogy a pártja, a kisgazdapárt adja a kormány többséget. Nem tudjuk támogatni. Van még más napi rendi pont? Ha ennyire előre tör a reakció, akkor nekünk, munkáspártoknak még szorosabban kellene összefogni. Pontosan, Marosán elvtárs. A kommunista párt célja, hogy a két munkáspárt minél szorosabban működjön együtt. De hát mindenben egyeztetünk. Sokan vannak a szociáldemokraták között, akik ezt nem nézik jó szemmel. Tőlük meg kell szabadulni. Az egyeztetés nem egyesülés. Nem adjuk fel az önállóságunkat. Egyre rosszabb hangulatúak voltak ezek az egyeztetések. A kommunisták egyre többet és egyre agresszívebben követeltek. Kovács Béla esete kivételes volt. Sosem fordult olyan elő, hogy egy parlamenti képviselőt idegen ország kér ki a magyar parlamenttől. Ez már az ország önállóságát kérdőjelezte meg. Ha kiadjuk, belátjuk, hogy egy alávetett ország vagyunk, ahol a parlament nem más, mint a megszállók játékszere. Kérem, vegye át a délutáni ülés, mert pártvezetőségi értekezletem lesz. Ilyen hirtelen? Felgyorsultak az események. Elnök úr! Várjon meg, kérem! Kovács Bélát a szovjetek éjszaka elhurcolták. Akkor már úton van Moszkva felé. Varga Béla katolikus pap és kisgazdapolitikus. 1946-47 között az országgyűlés elnöke. Gyurka, van egy perced? Persze. Kovácsot ma éjjel elhurcolták a szovjetek.
Mit tudsz erről? Nem hallottam róla. Gyurka, őszintén tudtál róla? Hagyjál, mi közöm hozzá? Egy nemzetgyűlési képviselő. Nem adtuk ki az ügyészségnek. Erre elrabolják a szovjetek. Ezek után kiérezheti magát biztonságban. Most mit tudok én ezzel tenni? Kovács Bélát elvitte a szovjet titkosszolgálat. Ez üzenet volt mindenkinek. Nincs erő, ami ellenállhat nekik. De én még ekkor is makacsul hittem, hogy ha a szovjetek kivonulnak, és ha új választások lesznek, akkor a saját kezünkbe vehetjük a sorsunkat. Csodálom, hogy van lelki erőd minden rabbal kedélyesen elbeszélgetni. Reményt kell adjunk nekik. Ez az egyetlen, ami élteti őket. Napok óta követ minket. Miért nem rázzuk le? Nincs mit rejtegetnem. Nagyon várnak Amerikában a testvérek. Szükségük van a rendfőnökükre. El kellene menned, akár hosszabb időre. Nem lehet. Választási kampány lesz. Újraindulsz a választáson? Persze. Sokan nem örülnek neki, de épp ezért. Egyre több országban lettek rendházaink a világban. Külföldi rendtársaim folyamatosan hívtak, hogy szükségük van a rendfőnökükre. De úgy éreztem, nem hagyhatom itt a hazámat. Követtem Magyarország bíborosának, Mindszenty Józsefnek a példamutató magatartását, aki keményen ellenállt a pogányoknak. ...1947. szeptember 16-án tartotta alakuló ülését az új országgyűlés. Tildy Zoltán köztársasági elnök megnyitó beszédében megemlékezett a szovjet kormány nemes gesztusáról, amellyel már a fegyverszüneti idő alatt is a magyar nép kezébe tette a nemzet sorsának intézését. Slakta Margit képviselőtársam következik szólásra a keresztény női tábor nevében a felhatalmazási törvény kapcsán. Néhány szóval szeretnék kitérni a választásokra. Azon belül is a csalásokra. A miniszterelnök úr azt ígérte nekünk, hogy kinyomoztatja, kik éltek vissza a választójogi törvénnyel. Biztos is lehet abban. Ha nem sikerülne, szívesen segítek a nyomozásban. Szenttelenség! A kommunista párt azt hirdeti magáról, hogy a demokrácia öklet. Csak hogy a demokráciát nem az ököljog szabályozza. A demokrácia a nemzetgyűlés által hozott törvények szerint... De az ököl legalább demokratikus. Mindenkinek van. Ellentétben a bottal, igaz? Slakta. Arosán képviselőtársam, rendre utasítom. Szenttelenség! Az ülést felfüggesztem. A szovjetek a békekötés után is itt maradtak. Egyre kevésbé tudtam élni a jogkörömmel, amit az országgyűlés alelnökeként kaptam. Bántottak a választási csalások, amiket híreszteltek. Bántottak a hírek, amiket egyre gyakrabban olvastam meghurcolt politikusokról. Ráadásul itt volt ez a Slakta, aki ellen minden porcikám tiltakozott, de amit mondott, azzal egyre kevésbé tudtam vitatkozni. Anna, elég volt az apácából. Hallgattasd el. Joga van végigmondani. A révaiék kértek, hogy szóljak neked. Én az országgyűlés alelnöke vagyok. Hát te ki vagy? Én? Én a munkás egység híve vagyok. És remélem, te is az vagy.
szociáldemokrata vagyok. 30 éve. De te úgy viselkedsz, mintha egy másik párt tagja lennél. Hidd el, csak jót akarok neked. Persze. A párizsi békeszerződés minket jóvátételre kötelez. A jóvátételt anyagban, természetben és pénzben kell megfizetni. Mit jelent a természetben? Munkaerőben? Emberanyagban? Akkor tehát nem csak gépeket, búzát, marhákat, marhavagonokat szállítunk, hanem a vagonokban akár embereket is. Újra? Csak most keletre? Cinikus hazaárulás! Aljas Horthy-Csürhe tagja, rendre utasítani! Révai képviselőtársam, rendre utasítom, így nem beszélhet egy képviselőtársunkról. Egy háborús uszítóról bármit mondhatok. Megsértette a Szovjetuniót. Utoljára figyelmeztetem. Ez a nő, az országgyűlés szégyene. Egy hazug rágalmazó. Révai képviselő úr, azonnal hagyja el a termet. Már. Képzel. Ez a fasiszta taps kell magának? Ismét rendre utasítom a képviselő urat. Slakta Margit képviselőtársunk folytathatja. Anna. Megőrültél? Kirúgod Révait? A kifutó fiúja vagy? Nem lehet velük újat húzni. Ezek leradíroznak minket. Engem nem ceruzával rajzoltak. Engem csak kivágni lehet. Ott voltam a mentelmi bizottság ülésén, ahol Slakta felfüggesztése volt napirenden. Ahogy Révaiék Slaktát gyalázták, az már nekem is sok volt. A mentelmi bizottság 2 hónapra felfüggesztette. Sajnálom. Én javasoltam a 2 hónapot, különben a kommunisták 1 évre tiltották volna ki az országgyűlésből. Figyeltem Révai úr arcát, amikor kiutasította. Nem hitt el, hogy ez vele megtörténhet. Azért az egy pillanatért megérte. Mindez nem változtat azon, hogy maga sajnos alkalmatlan politikusnak. Nem érzi, mikor mit lehet mondani. Elismerem, nem vagyok politikus alkat. Azért vagyok itt, hogy beszéljek, nem azért, hogy hallgassak. Elmondjam az igazságot arról, hogy mi történik valójában az országban. A küldetésem nekem is hasonló, csak én nem engedem, hogy velem mossák fel a padlót. Az ön elefánt a porcelánboltban módszere sajnos többet árt, mint használ. Hatalmas tömegben vonulnak fel Nagy-Budapest dolgozói a Magyar Kommunista Párt nagygyűlésére, hogy meghallgassák Rákosi Mátyás beszámolóját a demokrácia döntő győzelméről és az előttünk álló feladatokról. Rákosi Mátyás elmondta, hogy most, hogy a Magyar Kommunista Párt számban és súlyában megerősödött, fontos, hogy kíméletlen harcot indítson a reakció minden formája ellen. Ebben a harcban pedig elengedhetetlen a munkáspártok még szorosabb együttműködése. A törvénytervezet támogatása mellett továbbá azt is fontosnak tartjuk megjegyezni, hogy a kommunista párt a demokrácia megvédésére törekszik minden áron. Nem tűrhetjük, hogy a demokrácia ellenes erők támadják a baloldali erőket a szociáldemokrata párton belül. A demokráciáért való harcban kizárólag a 2 munkáspárt összeolvadásával lehet helytállni. Figyelmeztetem, hogy nem térhet el a tárttól. Köszönöm alelnök asszonynak a tájékoztatást. Aki értette, értette. Az ülést ezennel berekeztem.
megbeszélés a Népszava szerkesztőségében 9-kor a pártelnök elvtársat kell majd helyettesítenie. Mikor jön vissza külföldről a pártelnök elvtárs? Holnap után. Köszönöm, hazamehet. Ez az országgyűlés alelnökének irodája. Velünk vagy ellenünk? Hívom az őrséget. Az ország érdeke, hogy egy kézben legyen a hatalom. Minden áron, Gyurka. Minden áron. Azt mondtad, hogy a szociáldemokrata párt a családod, és az ember mindent megtesz a családjáért. Az egyesülés a családod érdeke. Családról beszélsz, de csak magadra gondolsz. Megvalósulomért küzdöttünk. A munkásokért lesz a hatalom. A demokráciáról soha nem fogok lemondani. Rákosival és Sztálinnal, viszont itt már nem lesz demokrácia. A demokrácián átlépett a történelem. Sztálin lépett át rajta, nem a történelem! Itt a lemondó nyilatkozatot. És Anna, külföldön új életet kezdhetsz. Gyurka, ezzel egy nagyon meredek lejtőre léptél. Kizárunk a pártból. Ilyen döntést csak a vezetőség hozhat. Úgy van. Ma este összeülünk. Nem mered megtenni, a tagság velem van. Mostantól nem tudok érted felelősséget vállalni. Takarodj! Takarodj! Csak hallottam az ajt. Bejöhetek? Imádom a gyerekeket, de a pártért lemondtam a gyerekekről, a családról. Azért küzdöttem, hogy a nőknek ne kelljen ilyen döntése kényszerülniük, karrier vagy család. Most a pártom fordul ellenem. Kisiskolásként Pécsben apácákhoz jártam. Ott kötelező volt imádkozni. Azóta nem tudok. Anna, menjünk el! Tagja vagyok a pártvezetőségnek. Jogom van ott lenni. Anna! Köszönöm. Minden szociáldemokrata legfőbb feladata a párt egyesülés után jó kommunistává válni. Köszönöm. Aki Sztálin helyett az imperialista Churchillt idézi, az áruló, a munkás egység árulója. Hívásodat követve megjelentem oltárod előtt, hogy neked adjam egész életemet. Nincs kétség, az áruló neve Kétli Anna. Kétlire kötelet! Kétlire kötelet! Kétlire kötelet! Kétlire kötelet! Kétlire kötelet! Lógjon! Kétlire kötelet! Kétlire kötelet! Főtitkár helyettes elvtárs. Látnád magad.
Nyugodj meg, nem visznek el. Ők a testőreid. Kapsz egy villát Budán. És egy szolgálati autót, sofőrrel. Köszönöm. A kommunisták végül bekebelezték a szociáldemokrata pártot. Akit nem lehetett megzsarolni, azt elvitték. Aki feladta az elveit és a pártot, azt megjutalmazták. Köznevelésünk államosítása a munkásság és a parasztság közös érdeke. Ezzel véget ér a klerikális reakció évszázados népbutítása. Tisztelt Nemzetgyűlés! Tisztelt Országgyűlés! Már nem úgy hívják. A vénasszony még ezt se tudja. Felolvasnám a módosító javaslatomat. Imperialista ügynök! Elnök úr, nem hagynak beszélni. Kérem, védje meg a jogaimat. Ki fogja felnevelni a jövő generációját, ha állami lesz az összes iskola? Keresztény erkölcs nélkül az ország elveszett. Hagyja apa! Hol kibérelj? Ki menjen ki? Kihirdetem, hogy a törvényt az Országgyűlés elfogadta. Molnár Imre, szociáldemokrata, majd kommunista politikus, 1948-53 között az Országgyűlés alelnöke. Kérem, álljanak fel és énekeljük el a himnuszt. Isten áld meg a magyar jogkedvelőséggel. Képtelen voltam felállni és együtt énekelni a himnuszt azokkal a képmutatókkal, akik a jóistent a szájukra vették, miközben épp az istenhittől fosztották meg az ifjúságot. De hiba volt ülve maradni. Le kellett volna térdelni. És Jézus megszületett, áldott karácsonyt kívánunk. Mindszenti bíborost az imént vitte el az AVH. Még vannak szabad celláink. Iratokat kérem. Neve? Tóth Etelka. Merre tartunk? Ágfalvára, rokonokhoz. Lovaskocsival várnak minket. Vigyázzanak! Rázós lesz az út. Kétli Anna,
Államvédelem. Azt hitted, majd meg lehet állni a lejtőn.